30-24 és 24-18. Ez az a két eredmény, amit ebben a szezonban a csoportmeccsek során az Audi Eto és a Larvik játszott egymás ellen. A játékosok szerint azonban ebből a két győzelemből sok tanulságot nem szabad levonni. Maximum a taktikához ad muníciót és mentális erőt kell, hogy adjon. Aranyat viszont emiatt senkinek sem akasztanak majd a nyakába. Igazából ugyanazt csináljuk, mint minden meccs előtt, tehát felkészülünk, és ugyanaz az érzés van most bennem. Majd ahogy közeledik a két döntő, tehát a két döntő mérkőzés, akkor azért szerintem majd fogjuk érezni a, nem azt a feszültséget, hanem azt a drukkot, hogy jaj, de jó lenne a pályára lépni. Herorsója úgy véli, a románok elleni elődöntőből is sok erőt tudnak majd meríteni. Egyben jelzi azt is, hogy 100%-os koncentráció kell végig 120 percen át. Románoknál azért magabiztosabban nyertünk, mint itthon, azért az nem necces volt az a meccs. Mindenképpen mind a két meccs ugye nagyon fontos, és mind a kettőre nagyon oda fogunk figyelni. Az Eto vasárnap Norvégiában kezdi meg a döntőt, a visszavágót pedig május 14-én Veszprémben játsza majd.